Nincs már több üveg. Kaja. Hát de száraz. Tápláljuk a tüzet. Hozzatok szalmát, most ennyi. Mi a fasz? Ez a múltkor is volt, Geci. Mi a szó? Ez a izé volt a spré. Anyád! Hoztam rá. Hozzátok már alszik! Milyen jó hangja volt előtt. Ide húzó. Gyorsan már alszik! Úgy hozzuk le! Ne! Hát nem húgyolsz el. Gyorsan! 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 Szerintem kapni. Rádobáljuk az egészet. Gyorsan! Hülye, ne! Megpörködj azt! Na, gyere Gyorsan már! Elkapni tudod anyád. Add úgy! Emelt fel egy kicsit. Anyád, ezt elalszik! Ja. Ne, ez bajebb kéne rúgni. Kicsit fél elég. Úgy van, már rugdossátok azt az egész szart. Itt a jó, itt a jó. Meg itt. Adjatok mindent. Ide dobom el Isten. Várj, vadább gyújtok. Fasz nem már, hogy ég! Ide. Ti alassat tudod úgy nyelni. Szalma égetés. Itt a menekjegyem is. Anyád elfújta! Főzzünk levest? Bablevest! Véletlen rábasztunk egy egész kötek szalmát a tűzre. Kihozott a kezünkből. El akartunk bűnni aztán. Aztán... Hülye gyerek, nehogy kivedd. Hagyd szó. Figyelj, csinálna. Nézd, hogy eljön. Jó, most már megszűnt. Nem lesz az önben legendődik. Jelzik, hogy nem lehet így gyerek, de úgy, ahogy rávisz. Te elkezdesz döpködni, bazd meg a szalmat. Meg a Hogy parázslik, geci. Azon a részen már be. Anyád! Tudok egy jobbat, hogy Hülye. Anyád, olyan jó meleg van! De nem hozzátok még! Anyád, ez beteg! Dobjuk el! Milyen most begyúlok? Most rá akarsz úgy hozni, vagy Nem mi? hozz rá! Tessék, Igen! hogy kéne ráhúgyózni, bazd, hogy ne égessük a parkat? Majd mindjárt megmutatom. Ne csalják! Azt mondja, this is Spartán! Hülye gyerek, meg ne próbáld. Kéne még egy ilyen adag szalma. Nem, most már ennyi elég volt. Azt, hogy meg issad már! Ez nekem kajak kell pisálni, már rohadt. Nézzétek már! Azt a darab. És borítsd rá! Várjál, az a lényeg, hogy megfordítsuk. Ja, mint a palacsintát. Anya számomra átrepült egy darab belőle. Segíts már. Segítsél már, aki már kurva nehéz az a falon. Meg úgy kell csinálni, hogy az egésznek a belsejét is. Na, az a jó lesz. Adj ide nekem. Nem, most kell ezt ragadni. Itt is Sparta! Beletört a botom! Rossz cigányok komolyan. Legjának!
Hogy jössz belát így a földbe. Ezért így... Ott meg se égett még a szalma. Te állítsd fel, ne tezzük oda a föld király. Ne gyújtsd már, hogy basszogat Anyád, de meleg van. Leég a popám. Mekkora Elszugorjuk át, még a hajad is leégne, bazd meg. Ha égetésről ne beszéljetek majd meg. Tiszta korom már a gyerek, Geci. Nézd gyere! Anyád! Luger, bazd meg. Éget a szempillám. Aztán leégetem a passzőröm. Táppisilés, gyerekek. Vigyázz. Táppisilés. Én is. Majd ne csaljál. Magyarodtam már fájba, hogy osznak. Dugd meg. Ó, csaljunk. Ez beteg. Csak az marad. Várjál még egy kicsit. Bazd meg, de mit csinálunk közben? Az a fa. Le, hogy osztod magad, hogy mi? Nem a fa. Az a nagy fejér, Geci, nagy. Az a nagy fa, amit rábasz. Hallod, kicsit füstöl a terepecske. Mindjárt rendőrség gyújtogatási engedély. Véletlen meggyulladt a szalmaköteg. Véletlen. Rájtettük az űzre. Rájtettük a szintünket. Megbrábozta, ez az durran egyet. Mi a dróthából a ég? Anna, Steve. Úgy. Az most kéne a szalonnát hozni. Tényleg, miért nem csinálunk ott szalonnát? This is fun! Na, milyen jó áldobtam, várj, megyek, tudod. Várjál, ide megért. Moby Dick! Vágod, ez marhák ecsen. Állj, ne guzzi! Szerintem ez egy egér volt. Balgok. Rábassza a lábost. Főzelék! Odaég a spenót, gyerek. Most ezt hogy kell osztani a kis? Járjuk tűzön, gyere! Nem, le kell úgy. Hogy kezdett ugrani, hát így? Hozták kábelt is a kamerához. Kábelt is. Nem. El kell Ezt repülni. üdőzd be, bassz meg! Hallod, ezen járjál! Nyitjött a bazd! Ez hülye. Várjál! Nem tudom, mi várj. Valamit tudunk kéne. Hagyjad, ennyi elég volt. Nem,